Sziasztok, Peti vagyok, és ez csak egy ilyen rövidke kis videó lesz. Nem fog olyan sokáig tartani, de remélem tetszeni fog. Na mindegy. Pont most esik az eső, akkor alszom egyet, pont rám esik az eső, nagyon jó. Álljál már. Ó, mi az? Mi a fene az? Hogy nézzem már meg. Ki építette azt oda? WoW de nagy. Hát akkor most ezt így meg is nézem, hogy mi ez. Mondjuk ez nagyon lol. Bocsánat, kicsit meg vagyok fázva. De hát akkor másszunk is fel ennek a... Na, jól kezdődik. Másszunk is fel ennek a tetejére. Amúgy új a Mikim, azért hallotok. Így jobban, már nem úgy, mint az előző rész ebben, hogy halk vagyok, hanem jobban. Ó, elhagytam a felhőket, ez nem jó el. De szar így felmenni. Jaj. Bakker! Hát azt meghaltam, hát ez szar így. Ó, bocsánat, hogy... Ja, hát jó. Akkor be van kapcsolva a túlmenném, igen. Most nem szarodom, most felrepülök. Amúgy majd meglátjátok, hogy milyen skinem van. 5 perc alatt csináltam az egészet, mert gyorsan felrepülök itt a magasba. Csak ilyen vicc videó lesz, mert ugye Loluscraft tagságom miatt egy ilyen videót kell csinálni, ami mindig LOL lesz. Na akkor fel is érkeztem. Így kapcsolom ezt a szó. Na nézzétek. Ez az én skinem a földörrucis. Mivel most be fogok ugrani a vízbe. Túléltem, de nagy. Majd ezt máskor is kipróbálom. Na hát akkor ennyi lett volna a videó. Csüttök. Na, diakardan. Na, csátok.